A tanév utolsó táncházát tartotta a Pötörke Népművészeti Egyesület. Ilyenkor az eddig tanult ismeretek kerülnek elő újra, de természetesen új technikákkal is megismerkedhetnek a résztvevők. Ilyenkor gyakorlatilag az év során tanult játékokat vesszük újra, mert ez lévén most már a tanév az utolsó májusi táncházunk, és közeledik a pünkösd, ezért a kézművességet is a virágok köré csoportosítottuk, papírból és cseréből dolgozunk, valamint rafiából különböző kis díszeket lehet tulipánokat készíteni. Ezen kívül a nemezjelés a mai technika, amivel még nem találkoztak a gyerekek ebben az évben, gyapjút lehet alakítani, formálni, ez is egy nagyon érdekes technika, hogy a természetes anyagokkal megismerkedhessenek. A játékokat pedig, amint említettem, Szőnyegné Szegvár Jemesével, aki óvónő, együtt válogatjuk ki azokból a játékokból, amiket már ismerhetnek a gyerekek az elmúlt hónapokból. Nagyon sok új arcot látunk szerencsére, de ez egy olyan kellemes terem, a Református Egyháznak köszönjük, hogy használhatjuk erre az alkalomra, hogy mindig családias a légkör, ha sokan vagyunk akkor is. Mindig érkeznek új arcok, vannak visszatérő vendégeink, és természetesen a régi táncosok jönnek gyerekestől vissza. Sokan járnak vissza a volt táncosok közül szülőként, mert annyi mindent kaptak a közösségben, ami visszahívja őket, és mindezt a gyermekeiknek is szeretnék megadni. Nagyon jó barátságokat, rengeteg jó élményt, és ezek a táncházak, ezek az alkalmak, mind a táncpróbák, a fellépések, ezek olyan hangulattal voltak mindig átitatva a népi kultúra által, hogy ez még egy pluszt adott ennek a jó közösségnek. Szeretném, hogyha a kisfiaim, két kisfiam van, részesülhetnének ugyanezekben a ebben a millióben, ezekben az élményekben. Ők kóstolgatják, ők még nem táncolnak, még nem állnak be, de azért mindig eljövünk, és ismerkednek ezzel a világgal. Én is jól érzem magam, hogy társaságban vagyok. A kézművességben igen, mert én kézműveskedem, ők pedig örülnek a termékeknek, és hát hallgatják a zenét közben, a nagyobbik kisfiam nézi a hegedűst, nagyon tetszik neki a hegedülés, ő is szeretne majd, de hát még csak 4 éves. És hát bízom benne, hogy egyszer ezt a kívülállóságot is feladja majd, és sikerül beállni a táncba is neki. A pici, a 2 éves kisfiam, ő nagyon szívesen táncol, már lépeget a zenére.